Akarsz jobb üzletet kötni, mint mások? Akkor van egy tippem. Időzítsd jól azt az üzletet, amit meg akarsz kötni. Ez lehet egy ingatlan megvásárlása. Ez lehet valaminek az eladása vagy megvétele, egy szerződés megkötése, egy autó eladása, vagy egy cégnél egy szerződés aláírása. Ha ezt úgy akarod megkötni, hogy ez anyagilag is megérje, akkor egy olyan napra érdemes időzíteni, ami az anyagi bőséget támogatja. Ha szeretnéd ezt jól időzíteni, hogy megérje, hosszú távon prosperáljon, vagy nagyot tudjon robbanni ez a dolog, akkor időzítsd jól ezt az eseményt, használd az életforgatókönyv módszerét, ami az időzítésről is szól. Nagyon nem mindegy, hogy mikor kötsz meg egy szerződést, és mikor indítasz útjára egy vállalkozást.